A Föld fokozatosan tágul, ez egy új hipotézis. Nem professzionális videónk a világon először szeretné bemutatni az összefüggő ősföldet, a Pangeát. A földrészek egymástól való tágulását a Föld belsejében keletkező anyagok és feszítőerők, valamint a Föld forgása miatt fellépő centrifugális erők okozzák. Maguk a földrészek nem növekednek és ütköznek, csak távolodnak egymástól. A YouTube-on található videókon a mai földméreten mozognak a földrészek, ismeretlen erőket követve és az előzményeket nélkülözve. A videónkon 4 földméret látható. Első jobbról az előző csillagok szétbomlásának anyagából összeálló kisméretű föld. Második jobbról a növekedő föld. Ekkor már szétváltak fajsúly szerint az anyagok, középpontban a szilárdak, felettük a vizek és afölött a légneműek. Harmadik jobbról a föld akkori méretében, amikor az ősföld, a Pangea kiemelkedett a vizekből, és egy nagy szárazulatot hozott létre. Valamint az összefüggő óceánt, amely egy óriási, víztározó medenceként működött, ahonnan szétáradtak a vizek a később táguló Pangea egymástól eltávolodó földrészeinek árkaiban. A tágulási folyamat során új vizek keletkeznek, így a föld felszínének növekedésével lépést tart a keletkező vízmennyiség. Balról a szélén a mai méretű föld látható, az egymástól eltávolodott földrészekkel. Erről tájékoztattuk a budapesti Eötvös Loránd Tudományegyetem oktatóit és kutatóit. Egy másik videónkon majd bemutatjuk részletesen forgatva a Pangeát. Most következnek a föld méreteinek adatai a Pangea szétválása előtt.